Elkészítem a tölteléket, amihez a kenyeret leöntöm húsleves, illetve zöldséglevessel. Ezt hagyom, még felszívja a nedvességet. Közben lekaparom a májat. Tojásokat feldarabolom. Az egy darab májat lekapartam, és már hozzáadtam a töltelékhez. Hozzáadom a tojást is. Majoranna, a legfontosabb fűszer. Kis timián. Egy kicsi köménymag. Egy pici bors, vörös hagymapor, fokhagymapor, és természetesen a só. Hozzáütök egy tojást, egy pici zsemlemorzsát, és akkor ezt összekeverem. Vörös hagyma és a fokhagyma. Egy teáskanál piros paprika, petrezselyem, ez jelen esetben csak szárított, és egy kis metélő hagyma. Pici paprika, és egy fej gomba. Ezt mindjárt összedarabolom. Beleraktam a gombát is. Már nagyon jó kis állagot vett fel. Nagyon jó az illata. És akkor ezzel fogom megtölteni a csirkét. Mielőtt
mielőtt még megtölteném a csirkét, elkészítem a pácot. Az olívaolaj, illetve olaj, olaj. Egy ilyen marinád. Ebből egy keveset öntök. Hát olyan 2 kanálnyi körülbelül. Teszek bele sót. Pici borsot. Piros paprikát. Egy evőkanállal. Köménymagot. Véleményem szerint a csirkéhez az egyik legjobban illő fűszer a kakokkfő. Ezért egy csipet kakokkfű, vörös hagymapor, essé csak, ha jól van, nagyon ügyes vagy, és egy kis fokhagymapor. És még talán egy kicsit több só, mert ezért az egész csirkéhez azért kell só, hogy finom legyen rajta a pác. Ezt így összekeverem. Ja, és még elfelejtettem a csilit. Szeretem, hogyha csípős, tehát ez persze elhagyható. Így szépen, és akkor ezzel fogom. És akkor annak rendje és módja szerint beletöltöm a tölteléket a csirke belsejébe. De jó illata van a paprikától. Mivel hogy van elég töltelékem, mert a belseje az, tehát az üreg az már készen van, a hasa, ezért emiatt, hogy van elég töltelékem, itt kicsit felszakítottam, illetve felhúztam a bőrt, és ide is fogok tenni tölteléket. Az oldalába is. De jó illata van. A kiskutyám ez már itt nyavajog. Annyira lehet tudni, hogy mi a finom, meg mi a nem. Ha már itt köröz fölül körülöttem, akkor ő már érzi az illatokat. Így szépen. Természetesen, hogyha kevesebb a tölteléked, akkor csak a belsejébe tegyél. Így. És akkor ezt így szépen összeforrasztom, picit megigazgatom, hogy ezért mégis egy mellformája legyen. Így. Oké. Először megkenem a hátát, az oldalát.
Picit a másik oldalára is teszek. És akkor ezt lehet hagyni így egy 2-3 óra hosszára, hogy pácolódjon. Kicsit a hús bevegye ezt az ízt. Igazítsuk meg, hogyha esetleg a forgatásnál egy picit a gyomrából kijött volna. Én szeretem, hogyha jó fűszeres, és érződik a húson a pácnak az íze. Én ezzel nem szoktam spórolni a fűszerekkel, meg a páccal se. Itt kap egy picit elől is. És amikor jónak látjuk, hogy eleget pácolódott, akkor betesszük a sütőbe. Én 1,5 órára állítottam a sütőt, de hát ugye minden csirke más, attól függ, hogy mennyire idős. Minden sütő más, és na, most akkor aztán jó be van kenve, és akkor állni hagyjuk, és akkor ameddig ki mikor gondolja, akkor tegye be a sütőbe, és süsse készre. Megmutatom közelről, és akkor csak akkor jövök, hogyha valami mondani valóm lesz. Mondani valóm még van, hogy mégis megtűzöm itt hogy a töltelék ne jöjjön ki. Így szépen. Meg még itt a tetejét is lehet. Még meg kell mosnom a kezem az ilyen mászkos cuccok után, hogy a kamera ne legyen koszos. Így csak egy picit így beleszúrtam, hogy ne menjen szét, és akkor. Csak ötletként mondom, ha van kutyád, hogy a csirkenyakat azt csak így odadobtam, majd meg fog sülni, és akkor a kis kutyám nagyon boldog lesz a csirkenyak rákcsálás közben. Nagyjából egy óra hosszája sül, de mindig meg kell így locsolni a saját zsírjával. És hát ez a barnaság, vagy ez a pirosság, ez nem a megégésnek a tünete, hanem ez a pác, a paprika és eleve már piros volt a pác, úgyhogy ettől nem kell tartani, hogy ez nem lesz így jó, hanem inkább szép lesz. Úgyhogy még visszamegy még 1 órára.